Igen, lyuk van a füleden. Nem túró a füledbe, lyuk a füleden. Még egyszer ilyen nem lesz, mi? Amilyen az előbb volt. Egy ilyen nagy kacaj. Na, így gyerünk. Egy nagy kacajt. Milyen volt 3 egymás után pedig? Állandó kamerába kell lenni. Állandó. Mi? Állandó kamera. Azt mondod. Lyukasfülű. Ki a lyukasfülű? Igen.